Nagy szeretettel üdvözöl mindenkit, a Kettős Kereszt Ketten főzünk. Ma egy olyan receptet mutatunk be nektek, amiből nem csak egy gazdag második fogás, hanem egy ízletes leves is nyerhető. Ez pedig a ludaskása, tartsatok most is velünk! Sziasztok! Engedjetek meg egy kis személyes bevezetést. Gyerekkoromban a szüleimnek volt egy hatalmas madárháza. Megfért egymás mellett a tyúk, kacsa, gyöngytyúk, itt épp a libákkal vagyok lefotózva. Ma már csak egy hűséges négylábújuk van, így a mostani ludaskásánk hozzávalóit egy nagy piacon szereztük be. Ezek itt a libának főként a csontosabb részei, a háta, a nyaka, a szárnytövek, de van benne egy szép nagy libacomb is kettévágva. Kerül bele belsőség is, 2 szív és néhány zúza. A tálon leves zöldségeket láthattok, valamint sót és borsot a fűszerezéshez. A combokról veszünk le bőrt és hájat, ezeken bővebben van. Egyrészt nem lesz annyira zsíros a levesünk, másrészt pedig később szükségünk lesz rá. Kisebb darabokra vágjuk és félretesszük. Mielőtt hozzákezdenénk a főzéshez, mindig alaposan nézzük át a bőrt. Mi az egyik darabon találtunk még néhány tollvéget, ezt természetesen eltávolítottuk. A combok még kettévágva is igen nagyok, úgyhogy a felső combot csont mentén kettévágtuk, az alsó combot pedig csont mentén bevágtuk, hogy könnyebben puhuljon. A ludaskása alapja egy jó erős libaleves. A darabokat betesszük vízbe főni. Ez 1 kg 30 dekányi mennyiség, talán soknak tűnhet, de azért ebben igen sok a csontos rész. Az első felforrás után a lángot lecsendesítjük, és a keletkezett habot leszedjük. Szép csendesen fővögetnek a libadarabok, és látszik, hogy kezdi kiengedni a saját zsiradékát. Körülbelül fél óra telt el a vízbetétel óta, most belekerül egy jó nagy fej vöröshagyma és 5 gereszt fokhagyma. Most kerül bele 3 teáskanál só, valamint egész fekete bors ízlés szerint. Rákerül a fedő, és egy ideig még szép csendes lángon puhul a libánk. Így is van, több mint egy másfél óra eltelt, és közben nem is kellett a levessel foglalkoznunk. Bőven volt idő megtisztítani a zöldségeket, most kerül bele a sárgarépa, fehérrépa és az eller. Továbbá ilyenkor tesszük be a liba belsőségeit is, a szívet és a zúzát. Közben azért megkóstoltuk, és úgy döntöttünk, még egy teáskanál só belefér. És most megmutatjuk, mi volt a tervünk a libahájjal. Forró serpenyőben lassan kiolvasztjuk a zsírját, hiszen szükségünk lesz rá.
Ráadásul nyerünk egy jó kis libatöpörtyűt is, amit szintén fel fogunk használni. Közel 2,5 óra telt el, lassan megpuhul minden, közben beleteszünk még néhány szemgombát a levesbe. A látvány magáért beszél, gyönyörű színe van a levesnek. Közben föltettünk főni egy kis borsót is, azt azért külön, hogy a szűrésnél ne kelljen külön kiszedegetni. A levesben már minden puhára főtt, látszik is, ahogy szinte esnek le a csontról a húsdarabok. Most már nyugodtan kapcsoljuk le a lángot, és elkezdhetjük 2 külön tálba kiszedegetni a zöldségeket, és a húsokat. Átszűrjük a levet, nézzétek csak milyen szép aranysárga színe van. Egy része a ludaskásába kerül, a többi fogyasztható levesként, abba visszatartható némi hús és zöldség. Amíg hűl a hús és a zöldség, elővesszük a kinyert libazsírunkat, egy picit visszaszedtünk belőle, mert soknak találtuk, ebben pirítjuk le a rizst. Mi mással is történhetne a felöntés, mint az ízes libalével. Néhány merőkanállal fog kapni a húslevesből. A sáfrány ízesít, színesít, abból éppen hogy csak a kiskanál végére tettünk. Lefedjük, és amíg puhul, összevágjuk a húst és a zöldségeket. Ahogyan az látható, a zöldségeket feldaraboljuk. Nagyon jól megpuhult a zúza, azt is darabolom. És végül a húst is leszedjük a csontjáról. Azt hiszem látszódik, hogy mennyire vajpuha lett. Szinte esik le a csontról. Kap még egy kis levet a rizs, mert nem az a cél, hogy száraz legyen, hanem hogy egy krémes, szaftos végeredményt kapjunk, mint például a risottónál. Megpuhult a rizs, már csak egy icike-picike sót kap. Kezdhetjük is az összekeverést. Hagyományosan a húsos részekből, a mellből, a combból sültek készültek, míg a ludaskásába kerültek az aprólékok, a levesben főtt csontosabb részek és a belsőségek.
beletesszük a borsót és a többi zöldségeket, majd az egészet nagyon óvatosan átforgatjuk. Kap még egy pici levet, majd a tetejére kerül az apróra vágott libatepertő, és a végén az egészet megszórjuk apróra vágott petrezselyemmel. A végeredmény egy igen finom és nagyon laktató libaétel. Ha tetszett a videó, ne felejtsétek el megnyomni a like gombot. Ha a többi videónk is tetszik, és nem szeretnétek lemaradni a további tartalmainkról, iratkozzatok fel a csatornánkra. És ne feledjétek, ketten főzni jó! Sziasztok!